Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. Ahogy hónapról hónapra készítem ezeket a videókat, úgy egyre több személyes történetet ismersz meg rólam, egyre jobban megismered az intim szférámat. Előbb-utóbb el kellett jutnom erre a pontra, előbb-utóbb el kellett jutnom ehhez a történethez, amit ma fogok neked elmesélni az életemből. Ez pedig a szüzességem elvesztésének a pontja, története. Mindenképp szeretném hozzáfűzni, hogy nagyon egyetértek Meg-Cabottal, akinek az idézetét hamarosan hallani fogod, hogyha belepillantasz ebbe a videóba a későbbiek folyamán. Nagyon osztom ezt a nézetet, és fontosnak tartom. Fontosnak tartom, hogy ki, hogyan, milyen körülmények között veszíti el a szüzességét. És hogy ez nálam hogyan ment végbe, ez nálam hogyan történt, azt a videó végén elmesélem neked, ennek a blokknak a folytatásaként, a történet befejezéseként. Úgyhogy tarts velem, és nézzük meg együtt a videót, majd a végén hallgass meg a történetemet. Köszönöm. A szüzesség elvesztése elég nagy lépés, és a megfelelő személlyel kell, hogy megtörténjen. Máskülönben az ember elcseszi az egész életét. Meg-Cabot. A középkori Európában a szexualitás kérdéseit nagyban befolyásolta a katolikus egyház tanítása és gyakorlata. A katolikus egyház domináns szerepe ebben az időszakban mély nyomokat hagyott a szexuális erkölcsökben, normákban és hiedelmekben, melyek hatása a mai napig is tetten érhető. A katolikus tanítás a szexuális életet elsősorban a gyermeknemzés eszközének tekintette, kizárólag házasság keretein belül engedélyezve. A házasságon kívüli szexuális tevékenységet, a homoszexualitást és a maszturbációt bűnnek tartották, melyért súlyos büntetést szabtak ki. A szexuális élvezetet szégyenletesnek és erkölcstelennek tartották, a testet pedig bűnös csábítónak. Az erényövekről gyakran úgy tartják, hogy a férjek eszközei voltak, hogy megőrizzék feleségük hűségét, amíg távol voltak, például hadjáratok idején. Bár az erényövek létezése és használata körül sok mítosz és legenda kering, a valóságban ezek inkább szimbolikus jelentőséggel bírtak, és valószínűleg kevésbé voltak elterjedtek, mint ahogy azt gyakran ábrázolják. A valós történelmi bizonyítékok az erényövek széleskörű használatáról meglehetősen szűkösek. A középkori Európában a náci szaka kiemelkedő jelentőséggel bírt, hiszen ekkor pecsételték meg hivatalosan a házasságot a szexuális együttléttel. A véres lepedő bemutatása a náci szaka után a mennyasszony szüzességét volt hivatott igazolni. Ez a gyakorlat fontos társadalmi szerepet játszott, mivel a szüzesség a nő erkölcsösségének és tisztaságának bizonyítéka volt, és alapvető fontosságú volt a családok közötti kapcsolatokban és a vagyonöröklésben. A katolikus egyház szexuális tanításai évszázadokon át formálták a nyugati társadalom gondolkodásmódját. A szexualitással kapcsolatos bűntudat, szégyenérzet és tabuk máig éreztetik hatásukat, gátolva az egészséges szexuális önkifejezést és a nyílt kommunikációt. Sokszor még ma is nehéz nyíltan és őszintén beszélni ezekről a témákról. Az első koitus, más néven az első közösülés, a szüzesség elvesztése az ember életében egy rendkívül meghatározó esemény, melynek mélyreható hatása lehet a lelki életre és az önértékelésre.
A tapasztalat jelentősége és az emlékek élénksége a nők és a férfiak esetében eltérő lehet, melynek hátterében biológiai, kulturális és pszichoszociális tényezők egyaránt szerepet játszanak. Ma, a 21. század elején az első nemi aktus megtapasztalásának életkora átlagosan 16-18 év közé esik a fejlett országokban. A modern társadalmakban a szexuális nevelés és a média hatása hozzájárul ahhoz, hogy a fiatalok egyre korábban kerülnek kapcsolatba a szexualitással. A szexuális egészségügyi felvilágosítás, a fogamzásgátlás elérhetősége és a szexuális jogok hangsúlyozása mind hozzájárulnak ahhoz, hogy a fiatalok tudatosabban és biztonságosabban kezdik meg szexuális életüket. Azonban a szociális és kulturális háttér, valamint a családi nevelés továbbra is jelentős hatással van az egyének döntéseire és az első alkalom időpontjára. Az 1990-es években az első szexuális élmény életkora hasonlóan 16-18 év között mozgott. Az internet lassan elindult, de majd csak később fejtett ki jelentősebb hatást a szexualitásra. Ebben az időszakban az AIDS-járvány és annak hatásai miatt a szexuális egészség és biztonság kérdései fokozott figyelmet kaptak. A szexuális nevelés és az óvszerhasználat népszerűsítése révén a fiatalok egyre tudatosabbak lettek a szexuális úton terjedő betegségekről és a nem kívánt terhességekről. Az 1970-es években a szüzesség elvesztésének átlagos életkora kissé magasabb volt, mint napjainkban, körülbelül 18-20 év körül mozgott. Ez az időszak a szexuális forradalom és a társadalmi normák átalakulásának korszaka volt, amely nagyobb szabadságot és nyitottságot hozott a szexualitás kérdéseiben. A fogamzásgátló tabletták széleskörű elterjedése és a feminista mozgalmak hatása hozzájárultak ahhoz, hogy a nők nagyobb kontrollt gyakorolhattak saját szexuális életük felett. Ennek ellenére a szexualitás még mindig számos társadalmi tabu témával volt körbefalazva, és az első szexuális élmény továbbra is nagy jelentőséggel bírt az egyének életében. Az 1920-as években az első szexuális aktus átlagos életkora jelentősen magasabb volt, általában 20-25 év körül. Ebben az időszakban a szexualitás sokkal szigorúbban szabályozott és tabusított téma volt, különösen a nők esetében. A házasság előtti szexuális kapcsolatot erősen elítélték, és a szexuális nevelés szinte teljesen hiányzott. A társadalmi normák és az erkölcsi elvárások szerint a szexualitást kizárólag a házasság keretein belül volt szabad gyakorolni. A szexuális forradalom és a modern fogamzásgátló módszerek megjelenése előtt a szexualitás gyakran rejtett és elfojtott terület maradt. Tehát a szüzesség elvesztésének életkora az elmúlt 100 év során jelentős változásokon ment keresztül, tükrözve a társadalmi, kulturális és technológiai fejlődést. Míg a 20. század elején a szexualitás szigorúan szabályozott és tabusított téma volt, addig napjainkban a fiatalok sokkal korábban és nagyobb nyitottsággal, tájékozottsággal és tudatossággal kezdenek bele a szexualitásba. A szexualitás kérdései ma már sokkal kevésbé tabusítottak, és az első élmény életkora is csökkent, amellett, hogy a nyitottság és tájékozottság komoly fejlődésen ment keresztül. A gyakorlati megvalósítás, az érzékiség és erotika fejlesztése vált már a prioritássá úgy, hogy a pornó negatív és degradáló hatása komoly veszélyforrás jelent a társadalom szexuális kultúrájának alakulására. A himen, vagyis a szűzhártya egy vékony hártya a női hüvely bejáratánál, amely egyéntől függően különböző mértékben elzárja a hüvelyt a külvilágtól.
A menstruációs vér természetesen ki tud jutni rajta. Jelképrendszerünkben a szűzhártya az érintetlenség és a szüzesség jele, de ez egy leegyszerűsített nézőpont. A himen szerkezete és vastagsága nagy mértékben változhat az egyénenként. Egyes lányoknál már születéskor alig észrevehető, míg másoknál vastagabb és rugalmasabb lehet. Állapota nem megbízható indikátorra a szexuális tapasztalatoknak, mivel sporttevékenységek, tamponhasználat vagy egyéb nem szexuális tevékenységek is befolyásolhatják épségét és állapotát. A defloráció, vagyis a szűzhártya átszakadása gyakran az első szexuális együttléttel kapcsolódik össze, ami a szüzesség elvesztésének eseménye. Ezt a folyamatot néha fájdalom és kisebb vérzés kísérheti, de ez nem minden esetben van így. Az egyéni különbségek és a megfelelő előkészítés nagy szerepet játszanak abban, hogy a defloráció hogyan zajlik le. A defloráció és a szüzesség elvesztése számos kultúrában és vallásban nagy jelentőséggel bír, ami mély lelki hatásokat is kiválthat a nők életében. Sok kultúrában a szüzesség megőrzése az erkölcsi tisztaság és az erényesség szimbóluma. Ez a társadalmi nyomás, szorongást és stresszt, komoly elfojtásokat okozhat a fiatal lányokban, akik úgy érzik, hogy meg kell felelniük ezeknek az elvárásoknak. Az első közösülés a férfiak életében is jelentős mérföldkő, amely hosszú távú hatással lehet az önértékelésükre, szexuális identitásukra és kapcsolataikra. Lehet izgalmas, ijesztő, sőt traumatikus is. A tapasztalat minősége számos tényezőtől függ, mint például a kulturális háttér, a vallási meggyőződés, a személyes értékek és a szexuális nevelés. Pozitív tapasztalat esetén növelheti az önértékelést és a szexuális magabiztosságot, míg egy kellemetlen vagy kudarccal végződő élmény hosszú távon csökkentheti az önbizalmat és szorongást okozhat a későbbi szexuális kapcsolatokban. Az első közösülés hozzájárul a szexuális identitás kialakulásához és az egyén szexuális preferenciáinak felismeréséhez. Ez az élmény segíthet a férfiaknak megérteni saját testüket és szexuális vágyaikat. Lingamjuk, erekciójuk, a libidójuk és az ide kapcsolódó lelki állapotuk és minőségük komoly meghatározó élménye a szüzességük elvesztésének miensége. Az első közösülés körülményei és a partner nagyban befolyásolhatják az esemény kihatását a szexualitásukra. Egy tapasztalt és érett nővel való szexuális együttlét a férfi számára biztonságos és támogató környezetet biztosíthat. Az ilyen partnerek gyakran empatikusabbak és türelmesebbek, ami csökkentheti a szorongást és növelheti az élmény pozitív kimenetelét. Az érett nővel való kapcsolat lehetőséget ad arra, hogy a férfiak tanuljanak és fejlődjenek szexuálisan, miközben megtapasztalják az intimitás és a kölcsönös tisztelet fontosságát. Történelmileg a kurtizánokat gyakran bízták meg a fiatal férfiak beavatásával. Bár ma már ritkább, ez a megközelítés néhány kultúrában és társadalomban még mindig jelen van. A kurtizánok szakértelme és tapasztalata segíthet abban, hogy az első közösülés nyugodt és tanulságos legyen, bár az ilyen típusú beavatást érzelmi távolsága miatt nem biztos, hogy minden férfi számára ideális. Amikor az első szexuális élmény két tapasztalatlan fiatal között történik, az gyakran kevesebb stresszel és több kölcsönös felfedezéssel jár. Két tapasztalatlan fiatal együtt felfedezheti a szexualitás világát, ami erősítheti az intimitást és a kölcsönös megértést. Ez az élmény lehetőséget ad arra, hogy mindkét fél egyenrangú módon könnyen megtanulja kommunikálni a vágyait és határait, ami alapvető fontosságú a későbbi egészséges szexuális kapcsolatokhoz. Az azonos tapasztalatlanság miatt a fiatalok kevésbé érzik a teljesítménykényszert, ami csökkentheti a szorongást és növelheti a pozitív élményt.
A kölcsönös támogatás és megértés segíthet abban, hogy az első közösülés inkább egy közös kaland legyen, mint sem feszültséggel teli próbatétel vagy kényszerített esemény. A konzervatívabb, maradibb, szigorú elkölcsű családokban született, de nagy libidóval bíró fiatalok nem igazán akarják megvárni a nász éjszakát. Vagyis vágyaikat mindenképpen beteljesítik jóval a házasság megkötése előtt. Ám, hogy a kecske is jól lakjon, és a káposzta is megmaradjon, egyfajta megoldás lehet, és lett az anális közösülés. A petting által nagyon mély és érzéki tapasztalatokat tudnak a fiatalok szerezni magukról és a másikról. Ez az egyik legjobb módja a szexuális önismeret fejlesztésének. Ám előbb-utóbb eljut mindenki ahhoz a lelki ponthoz, amikor már a közösülésnek meg kell történnie. Ám, ha ez az alkalom még évekkel a házasság előtt következik be, az bizony feladja a leckét egy szigorú, konzervatív családban élő fiatalnak. Ilyenkor gyakran lyukodnak ki ehhez a lehetőséghez, megoldáshoz. Ezeknél a fiataloknál a későbbiekben már az anális közösülés nem tabu, nem egy lehetetlen küldetés, hanem jól beilleszthető terület a szexualitásukba. A másik, még mindig hetero férfiakról beszélünk, oldala ennek az, amikor a férfi ánuszába hatul be a nő. Ez történhet ujjal, ami nem más, mint a prostatamasszázs, és történhet valamilyen felcsatolható vagy kézbefogható dildóval, vibrátorral, egyébbel. A középkori Európában a nász éjszaka és a véres lepedő bizonyíték fontos szertartás volt, amely a családok és a közösségek számára is megerősítette a házassági szövetséget. A katolikus egyház szigorú előírásai és a szexuális erkölcsre vonatkozó tanításai, a szexuális tisztaság erényként való megőrzése és a házasságon kívüli szexualitás bűnként való kezelése hosszú távú hatást gyakorolt a társadalmi normákra és értékekre. A mai társadalom azonban nagyrészt már kilépett a sötét középkorból, bár az egyházak ezt próbálják fékezni. Az első közösülés és a szüzesség elvesztése továbbra is fontos, de jelentése és értelmezése sokkal szélesebb spektrumon mozog. Az, hogy a szüzesség elvesztése veszteségként vagy nyereségként értékelhető, nagyban függ az egyén személyes élményeitől, értékrendjétől és kultúrájától. Nyereség gyanánt az egyén szüzesség elvesztését pozitív változásként, a szexuális érettség és a személyes szabadság elérésének fontos állomásaként éli meg. Az első közösülés lehetőséget ad az önismeret fejlődésére, az intimitásra és a szexuális élvezetek felfedezésére. Veszteséggyanánt az egyén számára a szüzesség elvesztése egyfajta kudarc élményként jöhet szóba, különösen ha a tapasztalat nem volt kívánt, hanem kellemetlen, erőszakformájú vagy bármiként traumatikusan alakult. A társadalmi és kulturális nyomások is hozzájárulhatnak ahhoz, hogy az egyén negatívan élje meg ezt az eseményt, különösen azoknál, akikre még mindig nyomást gyakorol a vallásuk. Minden egyénnek joga van ahhoz, hogy saját maga döntsön a szexuális életéről, és tiszteletben kell tartani a különböző értékeket és hiedelmeket. A legfontosabb, hogy a szexuális aktivitás kölcsönös beleegyezésen alapuljon, és tiszteletben tartsa az összes résztvevő fél jogait és érzéseit. Köszönöm, hogy velem tartottál. Legyen fénnyel teli a napod, ölellek. És akkor folytatnám a történetet, hogy hogyan esett meg nálam tulajdonképpen a szüzességem elvesztése. Ugye a könyvemben is elhangzott, illetve a könyvemben is elmondom, hogy már 5 éves koromtól fogva igencsak érdekeltek a nők, és ettől fogva a nőkön kívül a szexualitás is nagyon érdekelt. Ezért sokat olvastam, sokat tanultam,
tájékozottá váltam a szexualitással, az erotikával kapcsolatban. Korábbi videókban már meséltem a Szerelem iskolája című könyvről, ami megalapozta az én tudásomat. Azon kívül, hogy képekben, cikkekben, különböző irodalmakban keresgéltem, anatómia könyveket bújtam, amit könyvtárban lehetett találni, mindenféle anyagot, amit a 80-as években fel lehetett lelni Magyarországon, azt én igyekeztem megtalálni, mármint legálisan. Oké. Tehát telt múlt az idő, ugye gimnáziumba jártam, elvégeztem gyakorlatilag a gimnáziumot, és elérkezett az érettségi, leérettségiztem, felvételiztem, felvettek főiskolára, megvolt a jogosítványom, csomó mindenen túl voltam, de még a szüzességem megvolt, tehát még nem veszítettem el. 18 éves korom után nem sokkal, pár hónappal utána beköszöntött a nyár, ugye minden happy volt, minden szép volt és jó volt, mert készültem a főiskolára, tovább fogok tanulni, túl vagyok az érettségén, minden nehézségen túl vagyok, és laza nyaram volt. A Békéscsabán nevelkedtem, Békéscsabán nőttem fel, és a Békéscsabai strandon ücsörögtem, amikor arra lettem figyelmes, hogy egy lány integet nekem a medencéből. Pontosabban, hogy egy lány integet a medencéből, de hogy nekem integete, abban azért nem voltam biztos. És megint integetett, és többször integetett, aztán én meg egyszer csak visszaintegettem, és akkor elmosolyodott. Érdekes. Aztán oda mentem hozzá, és egy érdekes beszélgetés volt, mert ilyen kis mindenféléről beszéltünk, és számomra volt érdekes, mert egy idegen lánnyal, akinek kiderült, hogy tetszem, amikor oda mentem, akkor kiderült, hogy ő is tetszik nekem. Tehát érdekes volt egy ilyen első beszélgetés, ilyen kis zöldfülű beszélgetés két fiatal között. Utána, a beszélgetés után még elkísértem a strandnak a bejáratáig, addig együtt mentünk, és egyszer csak egy nyakamba ugrott, és adott egy olyan csókot, illetve én viszonoztam egy olyan csókot, ami szintén még korábban nem történt meg velem, hogy ilyen mély csókot tudjak valakinek adni. Úgyhogy megbeszéltük, akkor még nem volt mobiltelefon, tehát ott megbeszéltük, hogy mikor találkozunk és hol legközelebb. És úgy is volt, egy pár nap múlva megint találkoztunk a városban, először csak sétálgattunk, aztán egyre többször csókolóztunk, aztán olyan helyeken jártunk, olyan eldugott helyeken jártunk, ahol már ilyen ruhában történő pettinget is meg tudtunk valósítani, és elteltek a hetek, közben csókoloztunk, jártunk, kapcsolódtunk, sétálgattunk, kicsit pettingeltünk, és a vége az lett, hogy eljutottunk odáig, hogy mi lenne, hogyha kipróbálnánk a szexet is. Tehát mi lenne, ha elveszítenénk a szüzességünket. Ez egy megfontolandó dolog volt, egy ideig még gondolkoztunk rajta, aztán amellett döntöttünk, hogy igen, belevágunk. Ez mi nálunk, tehát ahol a szüleimmel laktam, abban a lakásban valósult meg, és nagyon érdekes volt, mert aznap, amikor mind a ketten elveszítettük a szüzességünket, nagyon felemelő élményben volt részünk, egész nap együtt voltunk, tehát egész nap gyakorlatilag végig szexeltük a napot, és ez olyan emlék a számomra, amit soha nem fogok elfelejteni, és csak pozitívat tudok róla mondani. Annyira jól alakult minden, hogy csodában volt részünk mind a kettőnek. Úgyhogy visszatérve Megkebotra, az idézetre, amit most már tudod, hogy miről szólt, azt mondom, hogy ez egy fontos pillanata az életünknek, és nagyon érdemes nagyon jól előkészíteni, nagyon jól felkészülni rá, és nem elvárásokkal, csak egyszerűen oldottsággal, lazán,
komoly elhatározottsággal és felelősséggel kell belemenni. És egy olyan partnerrel, aki iránt legalább vonzalom van, legalább egy kis szeretet van, és nem pedig egy idegennel, akit nem is ismerünk tulajdonképpen. Úgyhogy nagyon csodás volt az egész, és nagyon örülök, hogy ebben részesülhettem, és nálam így alakult. Úgyhogy megköszönöm, hogy velem tartottál, legyen fényeltelő a napod, lellek.